Na jó, de csak nem lehetnek annyira szarok a bullpupok. De tényleg annyira szarok. Hogy akarsz te újra tölteni normálisan? A hónaljadba dolgozol a fegyverrel? Nem is látod, hogy mit csinálsz. És hogyha akadályod van, egy AR-rel meg minden szépen itt van az arcod előtt, és itt van a munkatered. Nem pedig a hónaljadba. Arról meg ne is beszéljünk, hogy egy bullpup soha nem lesz igazán pontos, mert ezeknek nem free float a csöve. Nyilván nem is erre tervezték őket, de nagyon kevés felhasználás van, ahol tényleg a megfelelő választás, és nem csak úgy megállja a helyét, és a sportlövészet az biztos nem egy olyan terület. Az ocsmány sütéssel és a kinézettel még el tudnék élni, de a többi hátrányával nem.